Hello, sziasztok! Én Entertainment vagyok megint, Oxlumix karakteremmel, és ez egy olyan videó lenne, amiben persze kódkereső eventet fogok tartani. Hát akkor a pervé parancsot be is írjuk, amivel láthatatlanok leszünk, és hát akkor el is dugjuk a táblát. Először is kiírjuk, hogy kódkereső lesz, utána dugjuk el. Na. Írni. És írtam. Kódkereső lesz. Mondjad. Mondjad. Na. Rendben. Hát én azt mondom, hogy én oda rakom, ahol már egyszer volt. És mivel egyszer már mit akar? Úgy érted? Úgy érted, hogy mit nem lehet csinálni. Lehet, hogy mindent csinálni. Na, még gyereket is. Na, hagyjuk a pervers dolgokat. Én ezt templomba fogom rakni, mert nekem az úgy jó. De megy. De megy. Na, mindegy, oké, lehet, hogy nem tud. Na, én vissza szeretném már menni, de ne bugolj, kérlek szépen, ne, kérlek ne bugolj, oké, hát, oké, én azt hiszem, hogy ide fogom rakni, ideni, nézzétek, ide. Az lesz a út, hogy E, C, 1, 2, kész. Kérlek, hogy C, kezdés. 3, 2, 1. Na. Na, azért jó, oké. Na, rendben. Akkor el is kezdődött a kódkereső. Ender Gamer left the game. Box. Connected. Én ezt lehet, hogy ide átrakjam le. Az engem nem zavar. És titeket sem. Secret of MCP join at the game. Oké. Jó, hát nem tudom. Valaki keresi, hogy nem tudom. És ki jön? Értitek már azért, hogy keresi-e valaki egyáltalán. De ha nem, akkor nem. Hányan vannak fönn? Nem, 3-an vagyunk fönn. Jó, akkor 4-en. 4-en vagyunk fönn. Ja, 4-en vagyunk fönn. Kódot kell keresni. Keresni. Gyere. Na. Gyere. Jó. Ért. XDD. Kódot kell keresni nyereményért XDD. Oké, remélem megértetted. Mert ha nem, akkor komoly problémáink lesznek. Csak hogy játszik valaki, vagy nem játszik valaki. Templomban van, én addig... hogy már föl lehet menni. Hogy ezt is megcsinált a Secret. Secret, vagy nem tudom kimondani egy nevedet. Angolul még ezt a szót nem tudom kiejteni. Rendben. Oké. Ugye engem most nem látnak. Úgyhogy kereshetitek, lúzerek. Oké.
Basz meg, ne laggolj be! Azért. Jó, én akkor... Ezt megvágnám. De ugye nincs vágóprogram. Mindegy, akkor én ezt most kivágom azt a sok várakozást. Mit akarsz? Jó, akkor vége. Úgy keresünk. Na. De nem már. Vége. Tessék. Út kereső vége. Írod vagy te holnapra. Vagy szerver lagga. Vagy én laggolok a videózást, nem tudom, de én ezt leütöm. Oké. Jó. Így sokkal jobb. Hát akkor én szerintem. De minek meg van engedve, hogy a anyadnak addoljon. Adót? Gondolom, igen. Anyádnak adót. Gamer accept the game. Oké. Hát gyerekek, hát szerintem ez a videó már ennyi lett volna. Jó, anyád azt mondta, de mi adta neki a gyémit. Nem, most írjatok Facebookon. Jó. Én ezt most nem nézem meg. Annyit fogok csinálni ki. Mindenki most ír rám. Na. Akkor én azt hiszem, szerintem ennyi lenne a videó. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Like, feliratkozás. Sziasztok!